mi már második fél éve veszünk részt a Tudom, mit teszek programban. Nagyon sok pozitív tapasztalatot szereztünk. A gyerekekkel együtt én is mindig izgalommal várom a foglalkozásokat. Rendkívül tanulságos is, számomra is, gyerekek számára is, és nagyon jól szórakozunk egyébként. A gyerekek többször hivatkoznak erre, hogyha valamilyen szituáció, helyzet kerül elő. Örömömre szolgál, hogy ebben az évben mi is kipróbálhattuk a Tudom, mit teszek programot. Ebben az évben kezdtük el az 5-esekkel, én most vettem át őket. Nagyon szeretik, nagyon várják ezt a programot, sok mindent tanulunk belőle, úgyhogy az én véleményem az, hogy nagyon szívesen csinálják a gyerekek. A Tudom, mit teszek programot, hogy most elkezdtük, az osztályban fejlődik a csoport.